hívogat szeretettel. S ha hiány vagy az észnek, ott azt is osztják néked. A kocsmába. Nézd, Józsi, a kényszerűen a kényszerűen is padra. Ne bántsd őket, ők a falu tírfigyelő kamerák. Te már, én úgy félek egyedül az utcán a sütétbe. Mit ő vél, hogy megerülsz a kúnak? Nem, onnan sötét soha nem lesz. Aztán megvették. Nem. Oda jött hozzám az őrge, kérdezte, mennyit eszik ez a kocsi városban? Mondom, mit tudom én falusi vagyok. Ez megint a zsebébe tudott. De komám, mit keres ő annyira? Semmit. Csak azt akarom tudni, szomjas vagyok említve. Látom, barátom, üres a poharad. Kész még egy? Hülye vagy te, de hogy kérek, mit csinálják én két üres pohár? De szomszéd, elromlott a fűnyíró. Használhatom a tiédet? Hát persze, használd nyugodtan, csak ki ne tud a kertemből. Mit iszol, komám? Nekem 8! Nekem is csak most 16 kis fröccset kérek. De barátom, hónap disznótvágunk kéne egy kis segítség. Mi kéne? Kis? Nem, disznó! Képzeljétek, a szomszéd asszonyomnak balesete volt. Megsérült? Igen. Mi a sérült? Az arca. De egy jó kezi plasztika és ezt rendbe hozta. Akkor most olyan, mint régen? Igen. Nem ér az semmit. Egész éjjel csíptek azok a rohadt dögök, pedig megittem az egészet. Zsuzsi, a te férjed olyan, mint egy focilabda. Miért? Mert minden reggel berúgva találom a kapuban. Szerintetek melyik a hűséges asszony típus? A szőke, a barna, a fekete vagy a vörös? Hát komám, az ősz. Hát nem olyan, mint az olimpiai éjre. Miért? Mert miután megkaptad, egy életen át a nyakadon. Ismeritek a Móka Mikit? Igen. Igen! Tudjátok-e, hogy mennyi a pálinka és az aspirin összege? Na mennyi? Hát 11, ugyanis a pálinka 5, az aspirin 6, 5 meg 6 az 11. Farsan napja ma vagyon, tyúkot üssenek agyon, bor legyen az asztalon, hogy a vendég ihasson. A papáknak és mamáknak, testvéreknek, nagymamáknak, táncra álljon a két lába, ne fájjon a reumája.